Az egész történet egy Random Trip koncerten kezdődött. Nem mondanám, szerintem már a Quimby koncerttől számíthatjuk a dolgot. Na jó, de ha így vesszük, akkor már a gimiben is elkezdődött. Igen, de akkor oda se hederítettünk egymásra. Ez igaz. Akkor mondjuk, hogy a Quimby koncerten kezdődött. Igen, ugyanis ekkor már évek óta barátok voltunk. Bár mondjuk még ezelőtt volt a szotéban is az a kellemetlen... Na jó, de ezt így nem lehet elmesélni. Maradjunk inkább a Quimby koncertnél. Rendben. Szóval a Quimby koncerten voltunk, mert azt mind a ketten nagyon szeretjük. Ott volt először, hogy Robi hátulról odalépett hozzám, és megfogta a kezemet. És táncoltunk együtt. Igen, a Don Quixote ment éppen. Kár, hogy akkor nem próbálkoztál, részemről nyitva volt az ajtó. Na jó, de én meg féltem, hogy megint kikosarazzol, mint a szoté. Hé, azt beszéltük, hogy a Quimby koncerttől meséljük a történetet. Ja, tényleg. Oké. Akkor maradjunk annyiban, hogy ott nem közeledtem, de a kezedet megfogtam. Úgy. De mivel nem közeledtél, ezért 3 évig nem történt semmi. Hát semmi olyan. De azért jobban voltunk, barátok voltunk. De sajnos a történet szempontjából egyáltalán nem lényeges. Sőt, már lehet unnak is minket. Ugorjunk a Random Trip koncertre. Akkor is a jatéban voltunk, egy boxban ültünk a folyosón. Nem, a pultnál álltunk. A boxban ültünk, pontosan emlékszem. Nem, a pultnál álltunk a Tibivel. És arról beszélgettünk, hogy mi van akkor, ha egy pár egyik tagja el akar menni egy koncertre, a másik pedig otthon szeretne maradni. Valóban erről beszéltünk, de Tibi nem volt ott. De a Tibi ott volt, emlékszem, hogy ott sörözött és röhögött rajtunk. Nem volt ott a Tibi. Az egy egészen másik koncerten volt. Oké, akkor nem volt ott a Tibi. És azt mondtad, hogy te ebben a helyzetben simán elmennél a koncertre. Te meg erre azt mondtad, hogy látod, ezért nem vagy a barátnőm. Igen. És ezután zárásig beszélgettünk emiatt a mondat miatt, és akkor össze is jöttünk. Igen. De nekem hajnalban is rémlik a Tibi. Oda is jött köszönni, és részeg is volt. Tényleg? Ilyen nekem is rémlik. Akkor lehet mégis ott volt korábban. Bocsi, Tibi! Viszont ez az összejövés csak 3 hétig tartott. Igen, nem jó időszakban volt ez egyikünknek sem. Nem bizony. Bocs, hogy Skype-on szakítottam veled. Hát igen, az elég kellemetlen volt. De aztán csak szépen alakult. Igen, utána nagyon szép volt. Egy ideig nem találkoztunk, de mivel egy volt a társaság, elkezdtünk újra bulizni járni. Persze már megint a jatéba. Na, hogy megint oda. Szerintem már a társaság is unta, hogy itt tilitolisztunk egymással jó pár éve. Szerintem csak szórakozásból csinálták. Bármiért is tették, megtették. Igen. Azon a szombaton, ahogy kicsit zavartan táncoltunk, ők egyszerűen egymásnak löktek minket. Mi meg úgy maradtunk. És utána már tényleg úgy maradtunk. Emlékszem még a folyosón... ez kicsit gicses. Dehogy gicses, nagyon szép volt. Ott a folyóson úgy igazán megcsókoltuk egymást. Biztos, hogy a folyosón? Hé! Jó, vicceltem. Tényleg a folyosón volt. Szép volt. Szép volt. Hát ennyi. Dehogy ennyi, most jön a lényeg. Micsoda? Ja, tényleg. Összeházasodunk. De tényleg. Július 23-án. Itt a füvészkertben. Aztán áttekerünk bringával a Tisza Riverbe. Mert ott lesz a lagzi. Igen, és szép lesz. Nagyon szép lesz. Veletek együtt. Úgy lesz igazán szép. Ezt vegyétek egy meghívásnak. Mert ez egy meghívás. Ó, igen, nem volt jó. De miért most De jó volt, Vitán, Jó volt?